No back handspring. First, just. Okay, go. Ez a corbett, amiről beszéltünk, hogy van benne ez az ostorcsapás mozdulat, a nagylány az aránylag jól csinálja. Not on that one. Okay, now let's do it with the back handspring. És akkor utána corbett, flick. Ezt csak nagyon sokat csináljuk, és ez gyorsítja a vállakat, erősíti a hasat. Okay, anybody can do a back tuck with it? Okay, és akkor a következő lenne, hogy egy corbett, flick és a hátra zsugor saltó. Oh no! Snap back handspring back tuck. Yeah, the whole thing. Szóval itt van egy snap back handspring back tuck. All right, very good try.